én gaminger vagyok, és egy review videó lenne. És mint látjátok, már elég rég volt videó, mert már őrmester vagyok 10-es szinten, és aranynova 1-es. Úgyhogy most csinálok még egy versengőt, vagy a Mirage, vagy a Dust 2. De hát ugye megyünk amelyik jön. Így. És akkor indítás. Ugye várni kell egy kicsikét. Igen, lehet látni, hogy a fegyvereim azok eltűntek, mert eladtam őket, vettem belőle átát, és sajnos ezért ki belőle. És ez nagyon rossz. És hát ugye egész jól fejlődök, egy ilyen auggal, meg az SG-vel egész jó vagyok, meg ilyenek. És szoktam barátokkal játszani, meg ilyenek. Ó, de jó, nagyon szeretek CT-nek kezdeni. Hello guys! Igen, megköszönünk szépen. És kezdődik a bemelegítés. Most oda megyek kempelni szerintem. Most jó barátom nincsen itt. Már éppen azt hiszem most szörfözik, vagy nem tudom, olyan későn. Olyan majd mennyi az idő? 9 óra van, igen. És ha van háttérzaj, akkor bocsánatot kérek, mert vihar van kint. Hoppá, az mi volt az a bug? Én próbálom szétlőni az embereknek a kis fejét. Most elmegyek, bújjok el. Kéne bújni most. Így. Hogyha nem hallotok olyan jól, akkor az azért van, mert most halkan beszélek, mert alszanak. És nem akarom őket felkelteni. Most ilyenkor volt kedvem csinálni videót, mert ugye ilyenkor nincsen háttérzaj. Mert ha lent vannak, akkor igen sajnos. Ez nem sikerült sajnos. Na, ezek most ide fognak jönni kampálni szerintem. Megpróbálom lelőni, az egyik sikerült is. Nézzük a másikat, azt is sikerült lelőni. Jó. Fölveszük. Ezt nagyon szeretjük. Most megpróbálom itt kampálni, de szerintem nem érdemes, mert lelőnek AWP-vel. Na, mindjárt kezdődik is. És kezdődik. Hát én veszek szerintem egy P250-et. És igen. Most megyek a longra, a hosszúra, az az ide. Oké, még nem olyan jó angolból. Megmutatom a részeket, ha megyünk. Jól beszmókolták. És itt most pofáznak az emberek, de ez most ne zavarjon titeket. Lenémítom őket. Mert most ugye videózunk, és akkor lehet, hogy letilthatná a YouTube, de én nem akarom letiltsa. Jó, én most itt bekempelek mögéjük. Úgy látom, B-re mentek az emberek. Nem is kell csinálnom semmit, mert mindazután túl is éltük, meg minden. Úgyhogy már veszem is a AUS. Veszek egy ilyen hatástalanítót, hogy ha éppen rám esik a bomba hatástalanítása, akkor hamar hatástalanítani tudjam. Igen, most már mostantól lesz intro, csak ennél a videó még nem, majd a következő videónál lesz intro, mert elkezdtem így próbálgatni a intrókat csinálni. Sikerült is valamilyen gagyit összehozni, de most az nagyon alapszinten fogom csinálni ezt az intrót is. Csak az a baj, az még másik néven van, de amúgy meg tudnám csinálni, lehet, de lehet, hogy meg is csinálom, hogy átnevezem, és akkor úgy szuper lesz. Igen, most úgy nem látok semmi munkát, mert egy izét se látok. A bedugó, hát ezt jól elbasztam, azt a flash-t. És azt megpróbálom lelőni. Nem sikerült.
Az sikerült. És ezt is sikerült lelőni. Ezt elvesszük, köszi. Igen, fel szoktam venni a jobb fegyvereket, ha van. És 2-0. Hát ez ilyen körülbelül 1 órás videó lesz. Hogyha gyorsan végzünk, akkor kevesebb, vagy fél óra, nem tudom. Mert most nagyon gyorsan csináljuk. Ha 16 kört nyerünk, és ők meg nem nyernek ilyen 15 körül, akkor mi már nyertünk is. Nem muszáj lemenni annak a 16 körnek. Ja igen, még itt vagyok egy Skype vonalban. Lehet, hogy még a barátom is be fog csatlakozni a beszélgetéshez. Nem tudom, hogy lehet-e hallani, de szerintem lehet. Ezért majd bocsánatot szeretnék kérni. Igen, itt lesz szerintük. Jó, akkor idáig igen. Értesítjük, hogy versengőzök, és ugye videót csinálok. Nem tudom, mit fog csinálni. De itt lesz. Ja, tényleg csináltál, amúgy meg tudtad oldani az izét? Mit? A szervert. Nem tudtam, mert ugye muszáj ahhoz ilyen produkción kell. Igen, közben másról is beszélünk, mert már jó pár órája volt itt, csak így maradt a Skype. Ja, csinálod. Nem baj. Hát én most így egyet se killeltem még ki, vagy de 3-at már kikilleltem pedig. Én közben izélek. Igen, lehet, hogy akadozni fog egy kicsikét, mert neki egy kicsit rossz a nete. Nekem. Hát igen, neked. Mert most De éppen nyaral, mondtam már. Ja, úgy igen. De majd, hogyha hazamegy, akkor olyan szuper net lesz, hogy versengőzni fogunk, meg mindenféle játékot, Minecraft, ilyenek, mint említettem a többi videómban is. Na, nem lőttem meg is semmit. Úgy nálunk megy a tévé, ez nem zavar? Nem hallani. Ha zavar, akkor majd leveszem a hangot. Majd Sony Vegasban. És akkor úgy nagyon király lesz minden. Mert már kicsit gyakorolok, már kicsit Sony Vegas-oztam így alapfokon, hogy megnéztem mi, hogy működik. És igen. Itt megnézzük, ugye mögött van-e valaki, nincs. Jó. Pillanat jövök. Igen, ez a mikrofon, ahogy felveszi, meg leveszi, ez az a kopogás hang. De már megint nem tudom hol vannak, pedig nem ilyen szoktam lenni. Igen, ezt most itt hátba lövöm. Igen, így gondoltam. Na szép, most kaptam meg az előző nyert versengőmben ezt a szép Nova, Arany Nova 1-est, úgyhogy örülök nagyon neki, hogy már itt tartok. Igen, Cségóból lesz még ide videó, Minecraftból is lesz majd videó. Nem biztos, hogy így nagyon hamar, de majd lesz, ahogy minden úgy alakul, ahogy kell. Igen, bevakítottak nagyon jól. Smoke-ot azt nem dobom be. Ez a füstgránátot. Ha nem berásolok, az így bemegyek, hogy nem tudom, hogy van-e ott valaki. Igen, volt is ott valaki, megölt. Béna voltam. Na, addig megnézem, hogy van egy bot, nincs sajnos. Igen, addig nézzük, ahogy itt az embereink, azok mit csinálnak. Hát, ha meg tudjuk még nyerni. Még így is. Igen, lehet hallani, fújja a mikrofon sajnos, de ide zavarjalom titeket. Azt is úgy 2-t így nagyon profil lelőtt. Ő nem nagyon fog beszélni, mert ő máshol van elfoglalva. Csak ő itt van, fel akarom letenni.
Ja, bocsánat, nem beszélek közben, csak ránéztem a Facebookon. Még te is mehetnél egy fegyverversenyre, vagy nem tudom. Úgyhogy el vagyok tiltva? Fegyververseny, nem érted? Ja, fegyver, jó, már fáradt vagyok. Most nem baj az, hát én is az vagyok, és még végig is versengőzök. Ja, sajnos nincs semmi más skin. Csak a dupla berettám, vagy dupla beretta, vagy tököm tudja, hogy kell mondani. Én dupla berettának szoktam mondani. Berássolok megint. Vagy meghalok, vagy nem. Nem, ide jövök. Ide, hát ha valaki nem néz ide. Bekukucskálunk, nézzük csak meg. Itt van. Most tudja, hogy tudja, hogy itt leszek. Kíváncsi, hogy be fog-e jönni. Igen, most ide bújunk, ott van. Aha. Ó, basszus. A sniperesekkel vigyázok szerintem. Bedobok ide egy füstöt. Ott nagyon elbénáztam. De úgy látom, hogy ezt ott valahogy megölték. És ez az AWP-t szerintem is föl is veszem. De nem vagyok olyan jó APV-s, de mindegy. Itt walk. Oké. Azt fej. Élet ilyen kusba. Mert kezdődik a kör azért, és nem tudtam mit mondani, na mindegy. Na, itt AWP-vel süty. Ott megpróbálom lelőni, na de béna vagyok, nem sikerült. Igen, ott is van egy, meghalt. De jó, gránát, imádom. Imádlak titeket. Ott, és meghaltam. Hát igen, ennyire béna AWP-s vagyok. Igen, I'm Brad. Ez egy játéknév, nagyon úgy tűnik. Úgy akarta tettetni. Reméljük, hogy itt nyerni fogunk még egyszer. Hát akkor már 7-0 lesz. Na, ezt megnyertük. Szerencsére. Hogy én haltam meg csak. Mert sniperre szar vagyok. Nagyon. Úgyhogy inkább nem is veszek. Nekem az szokott lenni a taktikám, hogy na 7 másodperc. 6, 5. Lehetne egy kicsit kevesebb, egy 2 másodperccel, vagy nem tudom. Igen, oda bedobok egy smoke-ot. Várok. Hát ha jön valaki a sorton, a röviden ott. Most ugrabugrálok, nézem. Hát úgy látom, hogy nem jön senki. Akkor azt szoktam még csinálni, hogy menjél onnan, bedobok oda egy izét, egy flashbanget, hátra nézek, és bemegyek ide, és berássolok. Úgy látom, nem volt semmi értelme ide berás. Hát ja, azt hittem onnan lőtték le, de hát ez nagyon bukta volt. De nem értem, hogy lehet lenni itt shotgunnal? Milyen szar ez már? Ez nagyon laggol most ez a gyerek. Meg is nézem, hogy mennyi a pingje. Hát, melyik volt ez? Hát, botmászkának van a legkevesebb. Nem, azt, ja igen, őt ölték meg. Ezt most elveszítettük. Ja, és amúgy utána fogunk, azt elfelejtettem, hogy ezt fogunk csinálni egy Hungry Life-os videót. Ja, lesz Hungry Life is. Na most van egy kis vagyonom is. Ja, nekem is aztán összedobjuk. Összedobjuk és veszünk autókat, kereskedünk meg ilyenek. Ja, veszünk autókereskedést, De ez megpályázunk még a- majd frakción. Jövő titka, hogy ez Ugye várjál, most nem halak, mert aratok. Ja jó, igen, farming szimulátor is majd lehet, hogy lesz, ha megoldom. Hát, hogyha sikerül összehoznunk a szervert, vagy Ja. lehetnek talán tán megvesszük. Ja, de most vettük meg az Eurotruckot, úgyhogy ott jön valaki, látom. Jó, abba én is belelőttem. Én most itt kempelni fogok szerintem, így fedezék nélkül, nagyon jó. Megyek megyek a shortra, szerintem. Molotov, ezt felszedem. Azt is megint profi megcsináltam. Aha, ott van.
Ott. Sniperesen, ugye? Úgy, mikor kezdted a videót? Nemrég. Lehet közben megjön a szém. Micsodád? Jerome. Timothy Cucci. Vágod, szeretném elrontani a videót. Nem baj. Vagy kivágom, amiket kell. Úgyhogy tök mindegy. Jó, nem, csak... Tudod, már ezt is meg tudom csinálni. Ezt is már kipróbáltam. Ilyen tesz videón, amit előzőleg vettem föl. A kitiltás. Előző videómon próbáltam ki, de ugye csak simán tettem föl, és utána a Sony Vegas-szal próbálkoztam. Na jó, most nem dobtam oda a smoke-ot, ahol szoktam. Berássolok. Igen. Senki nincs itt a világon. Akkor biztos mentek a longon. Amúgy szegény gyerek... Várjál? Igen, mondom, ott lesznek mindjárt. Dobok ki smoke-ot oda, nem tudom minek. Csak úgy kell menni. Öcsém. Na, most nem tudom mi van. Elintézik helyettem a csapattársaim is. Hát ennek szerintem lassan vége van, mert csak 7 kört kell nyernünk, és vége van. Na, megszakadt a kapcsolat. Bocsánatot szeretnék kérni, de szerintem ez ki lesz vágva ez a rész. Na, itt vagy? Itt vagyok, igen. Na, akkor folytatom, ő nagyon béna Cségóba. Csak mindig én baszok rá, hogy engem tiltanak ki. Én béna vagyok Cségóba, hülye vagy? Kinek van több versengő nyerése? Mindig akkor vesztek, amikor Várjál! Mindig akkor vesztek, amikor versengő, amikor te ott vagy, de komolyan. Hát szobd a faszomat. De komolyan! Most mit mondjak erre? Jó, nem mindig, de a legtöbb esetben. Miért lekéselnek? Nem tudom. Engem? Nem. Igen, mi a büdös faszos életbelül késeltek le, mondjuk ez hülyeség volt. Nem, engem valamikor. Előző videóban is volt, hogy félig megöltél. Ez meg lekéselt, mert ez hülye szerintem, szegényke. Jó, akkor én is. Lehet, hogy én visszaadtam, én csak bosszút álltam. Na, berássoljunk szépen, kit érdekel? Azt, mint ha tudná azt, mi az, hogy rás. Tudom. Mondja, hát akkor poszt mindenkit. Mondjad csak. Ha mi az van? Csizsé. Igen, az. Tudod, igen. Az, jól van akkor. Ügyes vagy, kitaláltad. Hát jó, folytassuk. Rendőrség. Folytatom a cségót. Igen, utolsó vagyok, mert most nem lövök szinte senkit, de mégis nyerünk. Na, szerintem most megyek sortra. Ez most hülyeség itt bemenni, szerintem az teljesen igaz. De nem baj, én innen fogok most kempelni szerintem. Ja hát, oldalról előnek. Ilyen is elő szokott fordulni. Hát meg olyan is például, hogy nem tudsz lőni. Tudok lőni, tudok. Szokásosan. Jaj, nem mondom. Szokásosan, igen, persze. És ez mit csinált, hogy itt vadállatkodott? Hát én olyan éhes vagyok, hogy éhes vagyok. Nem mondod sem. Ez most mit csinál? Nem tudom, de nagyon laggol. Ez nem jót jelent. George!
Ez jó volt, ez nagyon jó volt. Jól van, vegyünk megint augot, mint mindig azt veszek, meg a szokásos cuccokat. Most megyek long fele, mert arra nem nagyon voltam, hosszúra. Oda bedugunk egy smoke-ot, hogy nehogy valaki kísértésbe essen és meghaljon ott. Én elővigyázatos vagyok a csapattársakkal. Nem mindig, de hát valamikor igen, mondjuk abban az esetben. Ó, ez nagyon laggol. AK-47-es. Takar... Igen, ez a baj. Elém jön a hülye. Nem is figyel. Szarik rá. És hát nincs senki. Rád. Rám, igen, rám szarik. Hogy én ott lövöldözök, és akkor ő meg elém bejön. Megint nem lőttem semmit. Jól van. Na, 13-1 van. Ez ugye hatástalanító... Na persze, nem tudom kimondani. Hatástalanítót. Igen. Ez mi volt? Na. Kint vagyok. Honnan van kint? Na, bedobok egy flash-t. Jó, elnézek. Jaj, öcsém. 2 smoke, jól van. Lövöldözök. Nincs ott senki az útban. Ennyim van, hálem. Hát nem van sok. Jó, én ma beressolok itt. Mert már látom, hogy itt ezt lelőtték. AK-47-ed van. Hát én körülbelül nem csináltam semmit, úgyhogy ez nagyon unalmas. Így pont amikor videózok, pont akkor nem tudok csinálni semmit. Na, ezt fölvesszük, ezt jobban szeretem. Ezt a fajtát, nem tudom miért a terrorista fajtát szeretem, de mindegy. Na, ide bejövök, megint mentem most egy kört. Elmegyünk a kezdőpontra, hát ha nem. Vége van, eldobom a cuccokat, és most terroristák leszünk. Easy peasy, van peasy. Van squeeze, vagy mit tudom én, mit mond. Én nem vagyok olyan perfekt, angolos, vagy hogy mondják, milyen nyelv ez. Nem tudom, minek vettem ilyen szar, de mindegy. Szia! Én is csinálom akkor. Mit csinálsz, hogy csükke facsiga? Háttal mész? Most ez komoly? Hülye vagy? A blefesselünk oda, ne menj be oda, kérlek szépen, köszike. Mi a tököm ez? Jaj, akkor menjünk ide szépen. Figyelem ám. Ó, már le is tették a bombát. Bocs. Bedobok ide, oda bedobunk egy smoke-ot. Oké, nincs ott senki. Lekéselt a saját csapattársát, nagyon profin. Igen, mindenki él. Itt van, és megholt. Holtak. Na, azt felveszem ezt a valamit. Na, matchpont van, az az utolsó kör jön. Ha nyerünk, megnyertük, ha nem, akkor következő körben nyerjük. Következő körben nyerünk egy pontot, és megnyertük. Vagy valahogy így. Na hát, nem tudom, ez most szerintem csak egy fél órás lett ez a versengő, általában 1 órás szokott lenni, vagy több, mert húzzuk az időt. De most ez úgy lement, hogy nagyon könnyű. Ez easy peasy volt, ezt jól mondták, hogy easy peasy. Jó, leplantingelem a bombot, ide be a ládába. Ide, igen. Az jó helyen lett, szerintem. De jó. Ide bejövök, és kell. És vége van. Ennyi. Győztesek. 19 nyert versengő, már csak egy versengő kéne. Igen, ennyi. Ez most nagyon könnyű volt az versengő. Most csak 6 killem volt. De durva, ezeknek csak ennyi volt.
Majdnem itt az elsőnek annyi volt, mint nekem utolsóként. Most a másik csapat nagyon noob volt. Azaz, gagyi ilyen. Noob, igen. Hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Már aranylova vagyok. Még egy nyert versengő, tovább a haladáshoz. Sziasztok! Én Gamingerr voltam.